Augusztus 17-én szombaton a megszokottak szerint az 1-es, 2-es és 3-as várakozási övezetekben 8 órától 12 óráig díjköteles a gépjárművel történő várakozás. Augusztus 19-én hétfőn és augusztus 20-án kedden, az ünnepi időszakra tekintettel pedig díjmentes a parkolás az 1-es, 2-es és 3-as várakozási övezetekben. Fontos, hogy a kiemelt várakozási övezetben, azaz a történelmi belvárosban ezen a napon is szükséges az érvényes parkolási és behajtási engedély megléte, illetve 0-24 órában díjköteles a várakozás. A Székesfehérvár Városgondnoksága Kft. Parkolási és jegyellenőrzési csoportjának ügyfélszolgálata augusztus 19-én hétfőn és augusztus 20-án kedden zárva tart. Pénteken kezdődnek a székesfehérvári királyi napok könnyű zenei koncertjei a Zicsi színpadon. Augusztus 16-án pénteken 18 órától augusztus 19-én hétfőn hajnali 4 óráig lezárják a Dózsa György utat a Zicsi liget mögötti körforgalomtól a Várkörút Szegfügyula utca kereszteződéséig. A Várkörút Mátyás király körúti csomópont Szegfügyula utcai és a Várkörúti ágán a forgalom mindkét irányban zavartalan marad, a többi irányból azonban nem lesz közlekedhető. Ennek kapcsán a szervezők azt kérik, hogy úti céljaik tervezésekor mindenki számoljon a forgalomkorlátozással.